Jó napot kívánok! Itt a Goldó beszél, mint mindig, és a mai videóban focizni fogunk szintén. Milyen kirúgtad már megint? Ez a hanyas streak az előző videó óta? De... Nem. Apa, nézd! Ne, téged videózok. Itt mondasz? Na, tehát akkor beállítottuk a kamerát, akkor 11-es párbajjal fogunk kezdeni. Barca! Na, akkor 11-es. Ne aggódjatok gyerekek, ezen a csatornán nem számítkének szurkoltok, meg amúgy is csak azt azért mondtuk, hogy nehogy szétverjenek minket, mert amúgy tuti megvernek, hogyha mást mondunk, tehát értitek. Párbajjal kezdünk. És látszik a videóban? Igen, nézd, ott vagy te, igen, Na, az a nehezítés nekem, ami ez csak egy random fotos videó, az a nehezítés nekem szerintem, hogy nem nézhetek oda, Oké. Segítek, mivel nem lehet jól hallani. Bence azt mondta, hogy az lesz a nehezítés, hogy ő nem nézhet oda. Zárójel, ebből semmi nem valósult meg, mert úgy összevesztünk, mint a szar. Tehát a challenge az, hogy nem izélhetünk, nézhetünk oda, és úgy kell előjük. Ne írj bele! Bro! Szóval, akkor van lesz a videó, vagy nem válasz felelősséget az arcomért. Nem, oda kell nézni, mert tudom, hogy ki lesz szétve. Tehát én nem tudok lőni. Igen. Jó, te te vagy. Én meg egyedül. Kral itt be. Mi? Nagyja. Jó. Gyerekek, Állíts le. ez arra... Tehát srácok, hogy elmondtam, akkor mégsem csinálok ördöglift kihívást, mert ugye, nem tudom, mert illegális, tehát nem. És ezért is, hát most értitek, nyilván nem fogok megcsinálni, mert kitalál nem. A vesztes kitalál a nyertes, nem, a nyertes kitalál a vesztesnek a büntetést, nem bírok beszélni. Hát nem is, kis Tomi. De gyere rám! Elvetjük, ahogy jön szép. És elindult. Snap megindul. Snap megindul. Snap milyen szépen megindul. Snap soha szebben nem indul. Snap. Tomi tehetetlen. És Snap. Gól. Ez különleges okokból így erre mutatjuk. Nem erre? Igen, erre jó. Itt. Hát, not my problem. Tehát akkor én ide néztetek. Gól! Várjál, hogy csinálják ilyen klippeket, vágod? Most pedig egy kis FIFA card ranking. Teszteljük le, hogy te milyen kártyát kapsz. Mi a fasz? Elindul lesz. Mondom, elég lát! Ja nem, várjál újra, mert nem oda. Nem. Olyan nincs. Sajnálom. Amúgy úgy jobban lövök, hogyha nem nézek oda. Annak te akart a csóróalmat. Gyerünk a csóróalmat. Csösszben. De nem, egy. Várj! Jó, hát még van. Kussolj! Gyerekek, ő egy... Megint a telefon? Mi? Eludjon megint a telefon?
Ne, kérlek. Fizetsz. Tehát ő egy cigány. Nem, ő ott a pirosmezes. Nem igaz. Pirosmezes. Nem amúgy. Hülyéskedek. De nem is ment a videó. Mi? Tehát actually, ja. Tehát akkor elhatároztuk, hogy 1v1-ezni fogunk. Tehát így. Felírjátok a gondolatom. De Goldblue van. De amúgy feliratkozhatok rá. Arra is, meg a Goldblue-ra is. De magadat videózzad. Nem. De. De úgy kell, hogy tudod így látsz. Ráhul. Ne, penáltival vagy! Nem penálti! Elkogtam a kezed. És gól! 0-0. Offside. 1-0 van, Tomika. Offside. 1-0 van, nem érdekel. Offside. 1-0, te jössz. Hagyjad. Na most van penalti. Na, te jössz 1-0. Hát. Ja, tényleg cserélünk ilyenkor. Vedd át. Nem látom, mit videózok. Én magamat látom. Jó. És elcsúsz, jó. Alá kommentálok majd. Nagyon nagy család. Nem ilyen már, 2.0. Jó, és elront innen húzogosítom hozzá. És innen egy power shot. Nem power shot. Nem szabad a Tomikának. Lehet érte menni. Na megy. Hé, vonal. Megy. Megy, én jövök, te rúgtad ki. Rossz. Egyszer. És elkezdik. Penalti. Nem, gól. Te jössz. Te jössz. Passzolj. Passz. Bence. Te vagy. Passzolj. Mer? Passz. Mer? Passz. Nálam van a labda. Veled vagyok, nem emlékszel? Nem. A gyerekek, leég a ház. Passzolj. Passz. Bence. Te vagy. Passzolj. Mer? Passz. Mer? Passz. Nálam van a labda. Veled vagyok, nem emlékszel? Nem. Azt is izélünk. Assist gémet játszunk. Nem merem, látom a fejedet, hogy kamuzni akarsz. Nem. De. Tehát az első időben nagyon rosszul teljesítettem, úgy gondolom. Tehát mi a kérdés? Hogy érzi, még mennyi gólt fog rúgni a második fél időben? 10-et. És az ellenfél 1-et. Köszönöm szépen. Egyszerűen megindul, egyszerűen. Jaj, még nem ott tartunk, ja. Tehát, elindul. Nagyon szép. Elindul. Gyönyörű. És... Gól! Hogy gondolja az első fél idő, hogy teljesített? Eddig nagyon jól. Bár amúgy rúgottam volna többet is. De hát Tomikának hagyjuk. Köszönjük szépen. Oh, okay. Nem is voltam szabálytalan, de az voltam. Tehát ezért jön Bence penaltival, tehát kiteszem a kamerát. Basszus, Tomi! Sajnos Tominak nagyon vérzik a lába. Kurvára megnőtte ez a hülye. Ez nagyon hülye.
Bocs, kicsit erőset lőttem. Ez egy kicsit, te hülye vagy? Hallod, nézd már milyen véres. Te hülye. Jaj. Gyerekkel csak a prankszerűség akart lenni, ne vegyétek komolyan. Vagy túl se tilts oda. Csak már prankeled, közben nem igazi vér, meg sem, tehát érted. Most indul a portugál-magyar összevágó. Mindjárt kezdődik. Szerinted ki nyer? Szerintem... Hát nem a magyarok. Hát, szerintem simán a kiznak az új ízére. A régi videók. Emlékszem, hogy várom. Nem csíp, az a baj. Mondom már, nem lassú. De tetőz azért volt jó, mert kicsit ilyen lájmosan csípel. Még mindig a kék a legjobb. Egyértelmű. Ez olyan Doritos-os kicsit. Félidő második menet következik, szerinted? Meg fogjuk nyerni? Ugye a védéselejtezőn vagyunk. Én kíváncsi leszek. 11-es párbaj lesz, úgy látom. Teljesen 2-2 van. Egyértelműen a magyarok nyernek. Dehogy is. Miért csölt be meccs közben a... Nézd. Na végre. Milyen szeret? Tényleg milyen? Oké. És akkor Portugália, Magyarország 11-es párbaj. Kezdjük. És... Ó, úgy látszik nem ért. A kapu is a vonalon kívül mozgott. Ez igazán szomorú. Akkor majd másik. Ne legyen ilyen hosszú. Vágj ki. Megy. Tudom. Akkor most te jössz, akkor Portugália lesz, jó? Tehát vissza, a Magyarországot vissza. Csinálja. Próbálj meg készíteni, így nagyon jó reagálsz, így stúdióban lekamerálsz, hogy fogunk 2 pontrát, és így mondom, hogy nem áll. Jó. Majd, ott fel, családod. Akkor fúj erős. A döfon nem lőjön olyan úthajót. Döfon nem lőjön nagyon erőset, hogy ki tudjam védeni. Hiszem, hogy betették a labda, meg azt ott hallottad. Fú! Ha hosszú lenne a videó, ezt a utolsó részét majd egy másik videóban beleteszem. Gondolom én majd így ezek lesznek ilyen vágóklippek egy idő után, tehát mivel igazán is elfelejtettük felvenni, azért most kiköszönök. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek ezt a videót. Tetszett, iratkozzatok fel ránk, és nyomjatok egy lájkot. Mi voltunk a Goldó. Találkozunk legközelebb.